Sziasztok, húsevők! A mai adásban azoknak fog kedvezni, akik imádják a sertéshúst. Hát jó magam is szeretem, és hát ugye télvíz idején itt az ideje, ki is választottam ennek megfelelő méretű és fajtájú darabot. Ez ugye a császárhús, azaz az oldalas része. Itt voltak benne ugye az oldalbordák, de ezek ki vannak szedve, és hát így egybe lehet már elég sok helyen kapni, ezért gondoltam, hogy megmutatom, hogyan is kell finomra, jó ízűre megsütni. A titka ugye az, hogy ha megfordítjuk, akkor a másik oldalán ott van bizony ez a bőr rész. És ez a bőr, ez nagyon finom akkor, hogyha ropogós. Valamint akkor, hogyha a mellette lévő húsi meg puha. Na, ezt fogom megmutatni, hogy mi a titok. Az első lépésként be kell egy éles pengéjű vékony késsel vágni a közepét. Így. De viszont figyeljetek arra, hogy csak a bőrt vágjátok be, tehát nagyon egyszerűen ketté feszítitek és megvágjátok. Ezt követően pedig ugye adagokra föl kell darabolni. Én azért szoktam így bevágdosni, mert akkor sütés után könnyebb lesz majd szeletelni, illetve adagolni. Tehát kicsit megfeszítitek, és a éles kés pengéjével egy kicsit ráhúztok a bőrre. Ne nagyon mélyen. Az a lényeg, hogy a zsír felüli részt, illetve a szalonnát, illetve a felső bőr részét vágjátok át teljesen. Jó? És ezt addig csináljátok, amíg végig nem értek a húson. Miután ez megtörtént, nézzétek meg, nagyon szépen szétesik részeire a húsi felső része, illetve a bőr és a zsír. Ahol esetleg nem ment bele rendesen a kés, még érdemes a kés fokával egy picit ráhúzni, hogy tényleg mindenhol teljesen így kinyíljon, mint a harmonika. Na, ez az első része. Természetesen, zárójelbe jegyzem meg, hogy a hús nem hűtőhideg. Nem közvetlenül a hűtőből vettem ki, hanem hagytam, hogy álljon itt a pulton. Illetve dehogy hagytam, hanem bevágtam a mikróba, olvasztó programra fél percre. Akkor kicsit a hús eléri azt a hőmérséklet, hogy nem 4 fokos lesz, hogy mint a hűtőből kiszedted, hanem kb. 5-6-7-8 fokos mikrótól függően. Most jön a só, ugyanis nem fogom semmi mással ízesíteni a húsit, egyszerűen csak sóval. Ugyanis a jó minőségi finom sertéshús az páratlan ízvilággal rendelkezik, és hogyha csak sóval fűszerezitek, akkor is isteni élményt tud adni. Higgyétek el, próbáljátok ki. Nem kell mindig a fokhagyma, nem kell mindig a kömény, maga a fűszerkeverék. Próbáljátok jó minőségi húst szerezni, pláne akkor, hogyha esetleg van hátul a kertbe, mint disznó, és jó minőségű sót. Ez a só most éppen egy finom szemcséjű hegy alatt bányászott sófajta, de a lényeg, hogy finom szemcséjű és megbízható márkájú. A következő lépés tehát bevágás után a sózás. Fogjátok és a sót ide a bevágásokhoz, vagy a nyílásokba szépen elkezditek beszórni. Ezért is jó, hogy finom szemcséje van a sónak. Nem tudjátok elsózni, higgyétek el, hiszen a hús az legalább ugye, vagy 4-5 centi vastag. Jó, tehát mindenhova a résekbe beletenni, így, aztán kicsit rádörzsölni, így, utána fordítás, jöhet itt is a só, és semmi más, csak a só. Jó, ha ez megvan, akkor beszéljünk a sütésről. Tehát a sütéshez kell egy edény, de ennek is csak a teteje. Pontosan azért, hogy a lecsöpögő zsírt föl tudja valamilyen edény fogni. Erre kell egy rács, de ez lehet a sütőben lévő sütőrács is. Tehát alulra a mélyebb edény, fölülre a rács, és a rács tetejébe rakjuk föl bőrrel fölfelé a húst. Így. Tehát így kerül be a sütőbe, és nagyon erős 220 fokon, légkeveréses funkción 40, azaz 40 percig sütjük. Ez nagy füsttel, nagy hővel jár, de ez kell ahhoz, hogy a külső rétegen ropogós legyen. És természetesen, hogy a sütési idő sem menjen kárba, addig elkészítem a zöldségköretet, ami ugye a hús alatt fog sülni a tepsiben. Ez édesburonya,
vöröshagyma, fokhagyma és zeller lesz. De ezt kedvetekre variálhatjátok. Jó? Úgyhogy elkezdem, megpuszolom és összevágom ebbe a szerénybe. 220 fok, 40 perc, így néz ki a császár husi. És láthatjátok, ugye, mivel rásra tettük, így alulról is és fölülről is egyformán tudta átjárni a hő. Ezért lesz finomabb az íze. Na, itt van a zöldség. Ez vöröshagyma, ahogy ígértem. Mi a fel? Már nem tudom nevét. Na, édesburgonya. És most teszem rá még a kis zöldet, ez zeller. Így, csak így laza eleganciával beletúrjátok. És fokhagyma. Fokhagymából is olyan gerezeket választottam, amit jól lehántottam, de rajta maradt még a külső héja, ezt csak így rádobáljátok. És a lényeg, hogy most teszitek e fölé. Most így kerül be a sütőbe, viszont a hőmérsékletből vissza kell venni, tehát 130 fok és 90 perc. Alsó-felső sütés, nem légkeverés. Így néz ki tehát 90 perc 130 fok után, azzal a különbséggel, hogyha letelt az idő, még beraktam 10 percre felső grill funkcióra, hogy a teteje is szépen így kipattogozzon, valahogy így, bebogozzátok ki, és ropogós legyen. Halljátok? Ez az. Tehát az összsütési idő, ugye 40 percig sütöttük elő, 90 percig sütöttük alacsony hőfokon, és 10 percig nagyon erős grill fokozaton. Tehát az összsütési idő 140 perc. Összesen ennyi kell ennek a 2,5 kilós császárhúsnak, vagy paudalasnak. Jó. Alul sült a zöldség, íme. Ott van az édesburgonya, kicsit még meleg, megpirult hagyma. Ezzel már csak annyi a dolgunk, hogy összekeverjük. Viszont ugye beletettem azokat a fokhagymákat, amiket ugye héjasan kerültek bele, ezt kivettem. Nagyon egyszerűen látjátok, így kijön belőle, és nagyon krémes lesz így maga a fokhagyma. Fogjátok, kiveszitek, fölvágjátok apró darabokra, és már mehet is vissza a többi zöldséghez. Így nem lesz olyan intenzív a hagymaíze, nem bántja majd a gyomrot, és még én is meg tudom enni. Jó, egy összekavarás, így, ugyanis benne van, az alján van az a sült szaft és egy némi zsiradék, ami a húsból kisült. Ezzel kész van a köret. Állok, és áthelyezem ide, erre a deszkára. Most már láthatjátok, hogy nézzétek meg, tehát az alsó része is, mivel rácsra tettük, nagyon puha lett, illetve szaftos is maradt. Na, nézzük, hogy mi van benne. Ugye, amikor az elején megvágtam ugye a középső részét, így már nagyon könnyű lesz majd ketté vágni például. Így, ezt követően megfordítom, és akkor így lehet vágni például már a szeleteket. Látjátok? Így. És akkor innen közepéből kiveszek egyet, kiragadok. És hogyha csak ezt a részt így levágom nektek, mindenki ugye erre kíváncsi, hát akkor ez egy ilyen élmény lesz. Nézzétek meg, szaftos, ropog, szétjön a hús, leválik szinte a dolog, és a héj, a bőr elrágható, puha, ropogós. Na, hát meg a hangja is. Nem fogjátok tudni abba hagyni. De hogyha még jobban elő szeretnétek készülni, akkor nagyon egyszerűen csak fölvágjátok a húsit, nagyobb darabokra, és még egy menetben rágrilleztek. Méghozzá úgy, hogy fölteszitek a szeleteket ugyanarra a rácsra, így, azért meleg, mindegy, ezt el tudjátok képzelni, tehát fölrakjátok egymásba sorba, de itt van még egyet, már elkészítettem. Itt van ez a tepsi, és nézzétek meg, hogyha fölvágjátok, rágrilleztek még, akkor még ez a területe is ropogós tud lenni. Hát ha ki így szereti, annak így kerüljön az asztalra. Hát így egy nagyobb adagról is van szó. Tehát ehhez egyébként nem kell köret, tehát nem kell semmi más. Én egyedül csak mustárt teszek rá, ennyi. Nem is kevesebb, nálam ez a köret, és akkor ezt így meg lehet tenni. De hogyha valaki mégis szeretne, akkor ugye az elkészült édesburgonyából például mellé tud tenni egy kis sült hagymával, illetve egy kis zeller, valamint pirított fokhagyma darabkákkal a köret mellé, így,
és már is kész a komplett kaja. Hát azért ezt megéri kipróbálni, és megéri rászánni azt a 2,5 órát, amíg elkészül az étel. Próbáljátok ki!